2016-ban ünnepli fennállásának 25. évfordulóját a gödöllői Szepesi Optika. A céget az ezüstkoszorús látszerész Fuszenekerné Szepesi Zsuzsanna alapította, aki 1968-ban kezdte a szakmát, majd 1974-ben Németországban okleveles optometrista vizsgát tett. A belvárosban dolgoztam egy pici kis üzletben, ahol kitanultam a szakma rejtelmeit, és aztán ott tartottak engem, mint műhelyes, mert nagyon szerettek. Én is szerettem ott lenni, 10 évig voltam ott, amikor megszületett a lányom, akkor ott kellett, hogy hagyjam. Utána Pesten volt egy központi műhely, közben, amíg én otthon voltam Gyesen, átalakították a műhelyrendszert, tehát megszüntették az üzletekben az Ofotérnál, bevonták egy nagy központi műhelybe, ahol szalagon készült a szemüveg. Hát ott aztán sikerült elérnem azt, hogy én ne szalagon dolgozzak, mert én azt nagyon nem szerettem. Én szerettem azt, hogy első fázistól az utolsóig én csináljak meg egy szemüveget. El is értem azzal, hogy a fém szemüvegkereteket mai napig nem nagyon szeretik csinálni, mert hát pontosabban kell dolgozni. És a központi műhelyben én voltam az, aki ezeket csinálta. Innen Gödöllőre hozta az élet, ahol alkalmazottként kezdett el dolgozni, majd 6 év után 1990-ben megalapította saját vállalkozását, a Szepesi Optikát. Eléggé lepusztult állapotban volt az üzlet, nem nagyon volt árukészlet, úgyhogy szinte a nulláról úgy kezdtem, mintha én indítanám. Az volt még a jó, hogy voltak szerszámok, tehát azt nem nekem kellett beszerezni. A vállalkozásomat egyedül kezdtem el, de aztán megkértek az STK-ba, felkértek rá, nyissak egy üzletet. Innentől már nem tudtam egyedül csinálni 2 üzletet, felvettem egy alkalmazottat. Aztán annyira sok lett a munka, hogy az egyik tanuló nálam maradt. Aztán jött a másik tanuló, ő is nálam maradt, így aztán már 4-en voltunk. Akkor meg annyira sok lett a munka a vénybeváltás miatt, havi 900, 1000, 1500 vényt váltottunk be, hogy egyszerűen ezt nem lehetett még 3-an sem bírni. Így aztán mindig bővült a létszám, orvost vettem föl, aki vizsgálatokat végzi. Közben a lányom elvégezte az optometrista főiskolát, és ő is vizsgál szemet, úgyhogy 2 orvos, 2 optometrista segíti a munkánkat. A tanulókat megtanította a szakma rejtelmeire, az igényes munkára, de legfőképpen a vásárlók feltétel nélküli tiszteletére is. 9 tanulót neveltem ki, abból 4-en ma is nálam dolgoznak. Mindegyiküket az emberek tiszteletére neveltem, így aztán kialakult egy olyan légkör az üzletünkben. Sokan mondják, hogy olyan családias, tehát úgy is érzik magukat, minden feszültségük megszűnik. Mert ugye valaki szemüveget kell, hogy vegyen eleve, sok embernek nem egy jó dolog. Egyszer behoztak egy kislányt, 3-4 éves lehetett, és 9-es szemüveg volt, mínusz 9-es szemüveg volt fölírva neki. Megcsináltuk a szemüveget, jöttek érte, fölpróbálta a kislány, hát majdnem mindannyian sírtunk, mert azt látni kellett volna, azt az örömöt, hogy ő lát. Rohant egyik tártól a másikig, hogy jaj de szép, ez is jó, ez is nagyon szép, mindent megfogdosott, megnézett, mert eddig neki egy homályban volt a világ, és innentől meg ugyanúgy látott, mint más. Nem csak Gödöllőn, egész Pest megyében a Szepesi Optika vált be szemüvegvényt. Gyerekektől elkezdve idősekig, tinédzserekig bárkinek tudunk megfelelő keretet ajánlani, akár klasszikus szeretne, akár a legújabb divat szerint mindig állunk rendelkezésükre ezzel. A vénybeváltás egész országos szinten 19 látszerész vált be vényt. Annyira lecsökkent a beválthatóságnak a szintje, tehát 6 dioptria felett, azért nem minden ember hord 6 dioptria feletti szemüveget, és már most csak azt éríti a TB, vagy pedig a közgyógyellátású embereket. Volt olyan, hogy fölhívtak a TB-ből, hogy Ceglédről küldhetnek egy közgyógyvénnyel hozzá, mert nem tudják hova irányítani. És akkor rákérdeztek, hogy tudom-e, hogy ki vált be Pest megyébe vény. Hát mondom, én tudom, hogy én beváltok. Hát akkor én váltok be egyedül. Gödöllőn annyival vagyunk én szerintem a többi üzlethez, látszerész üzlethez képest kedvezőbb helyzetben,
mert 25 év alatt egy olyan árukészletet tudtunk felfejleszteni, amit már csak szinten kell tartani, frissíteni az újabb, divatosabb keretekkel, hogy ezt nem nagyon tudják felülüberelni a többi üzletek. A Szepesi Optika Gödöllő központjában két üzlethelyiségben is működik, melyből az egyik egy szalon. 2014. november közepén nyitottuk meg az átrium üzletház földszintjén az úgynevezett szalonunkat. Joggal nevezzük szalonnak, több funkciója is van. Egyrészt a hosszú évek alatt gyűjtögetett régi szerszámaim, amikkel még én a kezdeteken dolgoztam, régi keretek, az 50-es, sőt az 1800-as évekből is, tehát a szemleg őskorából való keretek, a 60-as, 70-es évek keretei ki vannak állítva régiségvitrinekbe, tehát már ez maga csalogató lehet, hogy megnézzék, mert nagyon érdekesek, nagyon szépek, és emellett egy mini galériaként is működik az üzlet. A váróban a gödöllői művészek alkotásai vannak kitéve, amit ingyen bérmentve ajánlottak föl nekem. Nekik is jó, hogy be tudnak mutatkozni valahol, bármikor lecserélhetik, hogy nem ugyanaz legyen mindig kint. Tehát az új alkotásaikat van hol bemutatni. Uniós pályázatból szereltük fel a fenti műhelyünket, a csiszológép, amivel a szemüveg készül. Hát ez már a legújabb, legkorszerűbb módszerrel csinálja, a kompjúterrel, vezérel csiszoló géppel dolgozunk, aminél úgy működik, hogy a keretet lefényképezi, vagy letapogatja, és átadja az adatokat a csiszológépnek. Tehát mi csak, amit a recepten látunk, azt bepötyögjük a gépbe, megmutatjuk neki a keretet, és ő megcsinálja a szemüveget. Van némi kézi munka, utómunkálat rajta, ez az, amihez azért kell még a szakértelem. A lenti üzletben is Európai Uniós pályázatot nyert gépeket, műszereket vásároltunk. Itt kontaktlencsével is foglalkozunk. Kezdetekben mindent én csináltam, aztán jöttek a tanulók, akkor az egyszerű munkát velük csináltattam. Aztán ők kitanulták, akkor már bonyolultabbakat is. De amire büszke vagyok, még mindig van olyan, amit ők nem tudnak megcsinálni. Tehát ők a gépeket, a komputer vezérelt gépeket jobban kezelik, én azt már nem mindig tudom, a legújabbat pláne nem. Még az előző generációt tudtam, de a legújabbat időm sem volt rá, mert az adminisztráció is közben annyira megnőtt. De vannak olyan dolgok, amit még megvárnak vele, ha épp nem vagyok itt, mert nem tudják megcsinálni, és erre nagyon büszke vagyok, hogy próbálom átadni nekik, hogy ugyanígy ők is meg tudják a bonyolult dolgokat csinálni. Vevőkkel sem nagyon tudok foglalkozni, mert annyira leköt az adminisztráció, meg a, hát ugye, hogy a vásárolt dolgokat a raktárkészletre tenni, ugyanebben segít a lányom, ha éppen nem vizsgál szemet, akkor ő kezeli a raktárprogramot, de nagyon sok vevő van, aki megvár, és azt mondja, hogy velem szeretne. Azt szeretné, hogy én foglalkozzak vele. Erre is büszke vagyok, és jól esik. De a másik, ami megnyugtat, hogy van, amikor már én kezdek kiszolgálni valakit, és kijelentő, hogy múltkor volt itt egy kis fekete hölgy, olyan kedves volt, nem haragszik meg, ha vele szeretnék. Persze, nyugodtan, én ennek örülök, hogy valaki átveszi a helyemet, és nem mindent nekem kell csinálni. A negyedszázados fennállását a Szepesi Optika január 29-én egy születésnapi nyílt nappal is megünnepelte. A 25 éves jubileumunk alkalmából egy ünnepi napot neveztünk ki ebben az évben, amikor szeretnénk vevőinket megajándékozni azzal, hogy a mai napon mindent 25% kedvezménnyel tudnak megvásárolni nálunk. Mindemellett elbeszélgetünk, ha van rá időnk, szerencsére elég sokan élnek a lehetőséggel. Mindenki sütött valami süteményt, hoztunk italokat, üdítőket és kávét. Mindezekkel megajándékozzuk a vevőinket, hogy még kellemesebb hangulatban, még emlékezetesebb legyen nekünk is, meg nekik is ez a jubileumi nap. Kellemes, vásárlóbarát környezetével, igényes kiszolgálással, magas szakértelemmel a 25 éves Szepesi Optika ezentúl is várja mindazokat, akik szem előtt tartják látásuk épségét.